Mit? Hiszem, hogy Hurkatötő? egy hétig izére Mit csinál hurkatötővel? betolok neki attól. Fú. De aztán bum, nem. Paprikás vízzel. Én már paprikás liszte. Nem lisztel vízzel? Én meg liszte, babeg, liszte. Ragasztóval. Örülöm aztán. Akkor nem nevették. Mikor? Majd a orvosság sor kerül rá. Mikor? Te mit csinál Pistában? Ellopta a kulcsot, mit csinálsz el? De én most kikötöm ide majd. Az apjának telefonálok, hogy Jó, de mi a paprikás ízét mit csinál? Elkapja azt a paprikát, mit csinál vele? a farka végig bekenem vele, aztán jónapot. Ennek, úristen, Aztán még azt is mondja, ami nem igaz. nem igaz? Hát ez tényleg nem igaz. Most jön a busz. Gabi, gyere haza! Hogyan örül? Legjobb aztán a sofőr. Le kell baszni? A sofőrt, nem? Baszni azt nem kell, mert jó. Hát már 6 óra 30 van. Akkor a másik is késik alul. Nem csak óra 30. De. Pont 6 óra. És akkor most hova megy? Most hova megy? Fordul. Hova megy? Hát megfordul. Most elüti magát. Józsi barátom baraj. Iszik-e fröccsöt most? Nem egyáltalán ötöt. Így, most elütik.